Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit a csatornámon. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Május 12-e van, és már rég csináltam egy helyzetjelentést, hogy hol is áll a kis gazdaságom. Ezt szeretném most a figyelmetekbe ajánlani. Ugye már lassan közeledünk a nyárhoz, és jön a meleg. Éppen ezért elsődleges szempontnak tekintem, hogy mivel tele vannak a ketrecek nyulakkal, ezért mindenképpen elsődleges szempontnak tekintem, hogy legkésőbb május végéig ezeket a nyulakat, ahol sokan vannak, itt mutatom nektek, mindenképpen tudjam szelektálni, tudjam eladni. Éppen ezért most akciókat hirdetek, illetve folyamatosan vágok minden hétvégén. Itt is tele vannak, nézzétek milyen szépen megnőttek. Már vágósúlyban vannak és együtt vannak az anyjukkal. Itt a német óriás kicsik. Megmutatom, ők is milyen szépen fejlődtek. Látjátok? Itt ugye azért van fekete nyúl, ha még emlékeztek egy korábbi videómra a pannonfehérek között, mivel ez két Zsanett, egy fiatal ember hozta el nekem, hogy 7 darab kisnyulat, és elosztottam a saját pannonanyáim alatt. Gyönyörűen felnevelték őket, gyönyörűen nőnek azóta is. Mondjuk őket eladásra szánom, ezt a szürke német óriást, ezt a fehér német óriást is. Ő már 1 éves, ő pedig 2 hónap múlva, tehát 10 hónapos lesz 1 éves. Itt a lepketorka anyám. Ha emlékeztek, itt korábban, így mutattam is a ketrecet, itt egy nagy hófehér német óriás volt, egy gyönyörű szép. Hát sajnos egy reggel kijöttem, és egyszerűen már ki volt hűlve, minden előzmény nélkül. Nem volt időm vele foglalkozni, felboncolni, hogy konkrétan megnézzem, de külső jelek alapján semmi jele nem volt annak, hogy elpusztuljon. És mégis elpusztult. Itt a reklámtáblám, ilyen van a kapun is kitéve, illetve ez a gyulászatomnak a logója is. Bár most már muszáj leszek a jövőre, ha csináltatok újat, akkor szeretném a beregszászi nyúl és fűrtenyésztőre módosítani, mivel nagyon nagy kedvet kaptam a fűrjek tenyésztéséhez. Ugye érkezett a nyulászatomba, ha emlékeztek, egyszer vettem 28 darabot, abból sajnos 3 elpusztult, 25 darab maradt meg a fűrjekből, és először nem akartak semmiféleképpen tojni, hát majdnem 5 vagy 6 hét vett el, mire úgy igazából megkezdték a tojás kiadását, most már viszont elég rendszeresen tojnak, meg minden probléma nélkül. Mindjárt fogok róluk is egy pár szót ejteni, és ugye említettem nektek, hogy én mindig szoktam áprilisban még pároztatni 1-2 nyulat, vagy 3 anyát is, hogy legyen nekem augusztus végére olyan ivarérett nyulaim, amit rögtön tudok pároztatni, tehát még nem idősek, és első pároztatásuk lesz. Ez főleg azért fontos, mert olyankor nagyon nehezen kapnak kisnyulat a többi nyúl, a pannon is ugyanúgy, mert egy vedlési időszak van olyankor, és itt van például, mutatom is nektek, nem ebbe, bocsánat, összekevertem a fészket. Hoppá, hol vannak? Ja, de jót mutattam, csak nem nagyon látni most oda be. Aha. Nem tudom, látjátok-e? 7-en vannak, mint a gonoszok. 9-en voltak, de sajnos 2 elpusztult. Ez már nekisztalhatta a kamerának. Ez is. Hopp, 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 hopp. Gyorsan bezárom, mert a Molly kutyám már figyel is. Nos, szóval itt van egy fészek, illetve a másik ketrecben van még egy fészek, tehát van összesen 14 darab kisnyúl, amelyekből valószínű lesz 4-5 olyan anya, amit be fog tudni pároztatni, és novemberre megint csak lesznek kisnyulaim, tehát december-januárban vágnivaló nyulak. Itt ezek a ketrecek is most színig vannak,
Tehát mindenképpen ezekből vagy eladni kell lesz, vagy pedig május végén bekerülnek a fagyóba. Mondjuk attól se fogok megijedni, ha a fagyót töltöm fel velük, úgyhogy ettől nem félek. Csak ugye akkor az már nem kézzelfogható hasznot fog jelenteni, nem kézzelfogható jövedelmet, hanem egy másfajta jövedelmet. Itt is látjátok, tele vannak. Hát őket pont úgy volt az időzítés, hogy nyáron, hogyha jönnek vásárolni, mert ugye folyamatosan jönnek nálam nyúlhúst venni, hogy legyen olyankor is ilyen 3-4 kilós élősúlyba csemegenyulam, amit minden gond nélkül előszeretettel vásárolnak. Itt ezek a ketrecek, de szintén, tehát ugye ide leválogattam már azokat a lepkéket is, amelyeket saját részre szeretnék meghagyni. Itt egy Zsanett, akkor itt egy nőstény, ők 3 hónaposak, és azért formát nézve, pettyeket nézve, én úgy gondolom gyönyörű szép nyuszi lesz belőlük. Az anyjuk ugye több mint 7 kg feletti, az apjuk is egy ilyen 7 kg körüli, úgyhogy bízok benne, hogy jó vérvonal lesz. Hát sajnos ma a német óriásom 2 is lassan kinövi ezt a kis hízlaló ketrecet, hiszen ez nem nekik van kitalálva, de egyelőre helyhiány miatt nincs még hova átköltöztetnem őket. Ugye emlékeztek az előző videómra, ahol mutattam a ketrec készítés, tervezés és a többi. Éppen ők miattuk fogom ezt az új ketrecet megcsinálni, hogy legyen hely, hova leválogatni őket. És mutatom tovább, hogy mivel bővült még a gazdaságom. Mert ugye emlékeztek, amit említettem a videó elején is, hogy 25 fűr volt. Na most én ezt a 25 fűrhöz még 12 darabot még sikerült egy másik tenyészetből beszereznem. Ők 3,5 hetesek voltak, amikor elhoztam őket. Ez kb. 2 hete, tehát most 5,5 hetesek, tehát ez azt jelenti, hogy ha minden jól megy, akkor egy hét múlva már elkezdenek lassan, de biztosan enni. Érdekes, hogy ennél a helyen nagyon jó bevált a nyulaknak az etetője, ők még nem pocsékolnak, és a kakasok pedig teszik a dolgukat. A texasi fűrjek viszont nagyon érdekes egy jószágok, igen, közben mutatom, ott is van egy alom, amiről beszéltem. Itt is nem tudom mennyire hagyja vissza. Itt ugyanazoknak a lepketorkáknak a fiú változata, ebből egyet fogok meghagyni, amelyik belül van. Nagyon szép a pettyelosztása, 7 pettyes, ahogy a nagykönyv előírja. És akkor mutatom ezeket, közben kiderült, hogy ezek a broiler csirkék, ezek texasi broilerek. Annyira nem értettem hozzá, belőlük van 5 darab. Mikor gondoltak egyet, úgy elkezdtek tojni, hogy naponta írtam is, hogy 5 tojást is vettem elő, aztán végül kiderült, hogy mégiscsak van közöttük egy fiú, úgyhogy elméletileg jó lesz a tojásuk. És olyan szépen tojogattak ők és a többi fűrj, hogy május 1-ével elkezdtem gyűjtögetni a tojásokat tőlük, mivel utána olvastam, hogy legjobbak a tojások május-júniusba begyűjteni, olyankor a legnagyobb a valószínűsége, hogy jól fognak kikelni, ha van hozzájuk kakas. És képzeljétek, ezt 125 darab tojást tojtak ki 10 nap alatt. Tehát május 1 és május 10-e között 11-e között, bocsánat, mert tegnapig gyűjtöttem, 120 felül tojtak ki. Tyúkudvarba beszereztem még tegnap 24 darab fiatal csirkét, tehát a nagy idősebb tyúkok és kakasok mellé még 11 darab csirke, vagy 24 darab csirke került, hogy ezekből lesz azért ezek között kakas is, legalább 4 darab. Mondjuk első nap még nem mentek be a helyükre,
2 hónapos csibék, de mindig érdemes időbe fiatalítani, erre rájöttem, hogyha folyamatosan biztosítani akarjuk a tojás ellátást a családnak. Na most mutatom a kertet közben, el lett veteményezve. Ebbe a részbe csak is kizárólag csemegetengeri került, illetve ugye lesz egy zöldséges részleg, és pár sor sima tengeri, ami a nyulaknak, illetve azért vetettük direkt a sima tengerit a nyulaknak, hogy a karós passzúj került minden második sorba, itt szépen fel tud rá futni. Évek óta ez a bevett eljárás mifelénk, a feleségem így veti, veteményez, illetve ott lesznek már, el vannak dugatva a paradicsompalántok, és egy pár paprika palánt. A föld nagyon jó, minőségi, főleg azok után, hogy ugye rákerült ez a rengeteg trágya, úgyhogy nagyon egy jó, szép termésre számíthatok. Ott a kert végén van egy pár kis gyümölcsös, sajnos a barackfák az idén mind kimentek, hiába próbálkozok már lassan 5. éve, ha jól emlékszek, barackkal, egyszerűen 1 év, max. 2 év, de termést még soha nem ettem róluk, úgyhogy az idén volt az utolsó, ősszel, hát valószínű almafákat fogok a helyükbe is telepíteni. Jelenleg 20 darab almafám van ott, a füvet pedig azért olyan nagy, mert az egyik részén még most kaszálom, azt is etetem, mert lucerna volt oda bevetve, a másik rész pedig korábban nem kaszáltam, tehát be volt vetve tehát az is tengerivel, vagy pedig szamóca volt benne, de viszont ott nagyon-nagyon rossz a föld, mert szőlő volt ott több mint 40 éven keresztül, úgyhogy az idei trágyát, meg ami lesz tavaszig, jövő év tavaszig, azt mindet oda készülök majd behordani, és beleásni a földbe, hogy minőségi, feljavítsam ott is a földnek a minőségét. És akkor menjünk tovább, nézzük meg a fűrjeket. Ide is már sikerült áramot vezetni, meddig nem volt sajnos, tehát ez mind-mind idő, illetve pénz, illetve mindig szakember is kell hozzá, mert lehet, hogy valaki meg tudja csinálni, de én nem. És hát itt vannak a japán fűrjek, amelyek nagyon-nagyon meg vagyok velük elégedve, hoppá! Nézzétek, mekkorát tojt. Ekkora tojásokat tojnak ki, hát igen, 16 grammosak. És ami fontos róluk tudni, hogy igen szeretnek pocsékolni, hiába ez a gyári etető van nekik betéve. Itt a földön végig kikaparják, ráülnek, beleülnek, és addig kaporgálják, míg tele nem lesz ott az egész padlózat a drága fűrkajával. Az itató, amit használok, az eddig bevált. Minden nap 2-szer kapnak friss vizet. Itt szintén ugye japán fűrjek vannak. Ez még az a ketrec, amit előzőleg csináltam meg. Sajnos addig nem jutottam el, hogy ide a tyúkoknak a tojófészek bekerüljön. De még az is lehet, hogy nem az fog bekerülni, hanem itt lesz a 3. szintű fűr rész, hiszen itt már csak könnyebben meg tudom oldani, mert megvan félig a keret magára az egészre. És itt van a tegnapi szerzeményem megint csak, mégpedig broiler csirkét. 20 darab broiler csirkét sikerült tegnap megvásárolnom. Hát elsősorban azért, mert nagyon szeretjük a tyúkhúst, vagy a csirkehúst, másodszorban azért, mert szeretem tudni, hogy mit eszek. Tehát én magam által bekevert terményt kapnak. Persze most az első napokban, akitől vettem a továbbtenyésztőtől, azt a fajta kaját kapják, aztán folyamatosan szoktatom őket átfele az én kajámra. És természetesen nem az a cél, hogy 45 nap alatt vágósúlyt érjenek el, úgyhogy ki lesz tőlük vonva maximálisan ezek a különböző tápok meg kiegészítők, hanem hogy természetes ilyen 60-80 nap is, én azt se bánom, ha 100 nap, érjék el a 2-2,5 kilós vágósúlyt, mert mi úgy szeretjük, én legalábbis úgy szeretem a csirkét, és hogyha ez kiment, akkor jöhet a következő eresztés még, és azt telemegy majd a fagyó vele.
Hát itt tartok. Nagyon tetszenek a fűrjek. Tetszik az, hogy igencsak minimális a munkaráfordítás. Minimális az anyagi befektetés, ez ami szintén nagyon tetszik. Tehát tényleg így elkezdtem számolgatni. 250 fűrre, ha felhozom a tenyészetemet, mondjuk az a 250 darab, napi szinten max. 10 kilogramnyi terményt tenne meg, tehát ilyen megfelelően szállított tápot, és napi szinten, hogyha a tojást és a fűrhúst tudom értékesíteni, akkor napi szinten egy ilyen legkevesebb 10 000 forintos bevételt tud produkálni, ami viszont már nem mondható kevésnek, mert ha 10 000 forintot tud naponta termelni csak a fűr részleg, az azt jelenti, hogy akkor el tud tartani, egy fizetést ki tud váltani. A feleségem fizetését ki tudja váltani egy az egybe. Most itt ezt a garázs rész, hogy még nincsen kész, amit itt csináltam, ezt beszeretném majd burkolni, és ezt azért mutatom csak meg nektek, mert az jutott eszembe, hogy ebbe a részben, mivel 5 méter 20 centi széles a garázs, hogy 1 métert el fogok innen lopni a fűrjeknek, és itt végig építem fűrketrecekkel. Eleve melegre akarom a garázt csinálni, tehát le akarom szigetelni mindenképpen, és valószínűleg a fűtést is be fogom vezetni hozzá, ahhoz, hogy, mert a fűrjeket akkor természetesen télen is fognak tojni, és télen is tudom folyamatosan tenyészteni. Hát köszönöm szépen a figyelmeteket, ha tetszett a videóm, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és ami fontos, hogy osszátok meg. Ha még új vagy a csatornámon, akkor válogass a többi videók közül is. Ott van nagyon sok videóban, ahol elmondom, hogy miért kezdtem el ezt a gazdálkodást, miért kezdtem el nyulat tartani, és a nyúltartást természetesen nem szeretném abba hagyni, mert bár most jelenleg aránylag pangás van. Mit jelent a pangás? Például márciusi hónapban közel 250 000 forintos forgalmat bonyolítottam le nyulakból, a májusban viszont, most van áprilisban viszont ez alig volt 60 000 forint. Tehát ha vesszük úgy az átlagot, az évi átlagot kell figyelni, akkor még mindig jó vagyok, viszont ha ez akkor lenne jó, ez a gazdálkodás, ha ezt minden hónapban, ezt a 250 000 forintos forgalmat le tudnám bonyolítani, hiszen abból azért már egy elég elfogadható kis pluszpénzt lehetne félretenni. Hát köszönöm a figyelmeteket, szép napot nektek, sziasztok!